Fontánus Központ sportközpontjában. Ő Augustin Olga, Myrmidons Egyesület versenyzője, kétszeres országos bajnok Waterskyból játékos. Ő pedig Kancsár Bálint, a Myrmidons Egyesület korábbi versenyzője, aki idén új csapatot alapított. A Krakent. És együtt fogjuk bemutatni a Waterskyból sportágat. Mit kell tudni erről a helyről? Ez a sportközpont ad otthont a hivatalos Waterskyból bajnokságoknak, és itt is alakult ki a játék. A Fontánus szakmai csapata hozta létre Török Szabó Balázs vezetésével. Ezen a táblán mögöttünk pedig minden fontosabb információ megtalálható a játékról. Rengeteg specialitása van a játéknak. Igen, de kezdjük inkább az alapoknál. Két fős csapat játsza ugye egymás ellen, vízben, kapura és labdával. Azon a képen látható a pálya. Szerintem nézzük meg élőben. A pálya, hogy látható, 3 zónára van osztva. A kapuk előtti kék zónák a védőzónák, közében pedig a mezőnyzóna található. 8 méter széles a pálya és 11 méter hosszú, 4 játékosnak azért elég nagy terület. Hogy éled meg ezt a meccseken? Azt tapasztalom, hogy azért 4 játékos számára elég nagy, és folyamatos mozgással rendesen el lehet benne fáradni. Főleg úgy, hogy a kapu, amit ugye védeni kell, is elég nagy, 4 méter széles. Sőt, osztott is. Van egy középső 2 méteres része, és a szélein 1-1 méteres részek vannak. Mielőtt először medencébe mentem volna, nagyon egyszerűnek tűnt, hogy ekkora kapuba kell gólt lőni. Igen, amikor csak nézi valaki, vagy először próbálja ki, akkor egy ilyen könnyed nyári játéknak tűnik, de azért egy bajnokságban játszva egészen más. Vagy neked mi az első tapasztalatod? A sportág bemutatónak képek alapján van egy színes medence, mosolygó emberek, egy nagy kapu, egy ilyen feelinges strandjáték. Aztán eljöttem itt egy edzésre, ami így elég kemény volt, és így hamar rájöttem, hogy a vívásból hozott állóképesség és izomzat az ide kevés lesz. A kitámasztásokhoz, lövésekhez, vízben való mozgáshoz teljesen más szükséges. Napon vagyunk, medencébe pancsolunk, és labdát dobálunk aztán hozzá. Belemegyünk a vízbe és játszunk egy keményebb mérkőzést, és akkor már fárasztó is, meg tapasztalható, hogy mennyi hatása, fejlesztő hatása van. A Fontánus Akadémián fejlesztették ki a játékot, ami a Fontánus Központnak a felnőttek képzésével foglalkozó iskolája, és a célja pont az volt, hogy egy sokak számára játszható, élvezetes játékot alakítsanak ki, ami mindemellett még fejleszt is, mind fizikailag és mentálisan, és hát amit tapasztaltál is, hogy egész más izomzatot mozgat meg, egészen máshogy fejleszt, de mindemellett élvezetes, meg szórakoztató. Labda, Olgi, labda. Szia, labda! Ezzel játszunk. Ezzel játszunk, igen, a speciálisan a Waterskyból számára kifejlesztett labdát fogjuk itt a kezünkben. Súlya 240 g-os, és a kerülete pedig 60 cm. Elsőre gumilabdának tűnt, vízilabdaszerű dizájnnal. Hogy el tudjuk helyezni, egy átlagos gumilabda súlya 80-120 g között van, egy vízilabdáé pedig 400-450 g, szóval 2 között van. Igen, ezt tapasztaltam én is, meg azt is, hogy vízzel érintkezve csúszik. És ezért pontosan nem lehet rászorítani, és a szabály szerint ez tilos is. Emiatt is egy speciális labdakezelést igényel, és a dobó mozdulata is speciális, mert hogy nem lehet rászorítani, ezért nem lehet csuklóból ráhúzva dobni, hanem karból és törzsből dobunk.
ettől egészen más, mint mondjuk a vízilabda, vagy más labdás játékoknak a labdakezelése. A sportágat először sokan a vízilabdához hasonlítják. Én sokszor megkaptam már azt a kérdést, hogy miben különbözik a két játék egymástól. Lényegében mindenben. Igen. Itt egy derékig érő vízben kell rohangálni, és egészen más a lövőtechnika, egészen más a labda, a kapu, kétfős csapatok vannak, teljesen más a medence, tehát lényegében minden más. És a legfontosabb, hogy ez egy no-contact sportág, nem lehet a másikhoz hozzáérni, sőt még a szándéka is büntetendő, úgyhogy nagyjából annyiban hasonlít a két sportág, mint a kézilabda és a röplabda. Én például kosaraztam korábban, és tényleg nem volt egyszerű megtanulni a labdakezelést, hogy nem lehet rászorítani, illetve két kézzel a labdához érni, se blokkolni, azt is csak egy kézzel szabad elkapni a labdát, passzolni. Meg a másik, amit mindenki tapasztalt szerintem már, hogy gyerekkorában, amikor egy medencében játszik labdával, vagy a balcsiban, ugye mozgunk, az milyen tök jó játékos, viszont amikor egy medencében próbálunk meg sprintelni, tehát teljes erőből gyorsan, azért az egészen más. Hát meg csúszik is, pont ezért játszunk legtöbben cipőben, viszont nincs olyan cipő, ami minden körülmények között alkalmas. Van olyan, amik inkább a kitámasztásoknál jelent előny, a másik meg inkább a folyamatos mozgásnál. Jó lenne, ha kifejlesztenének egy olyan cipőt, ami vízben való közlekedésre alkalmas. Waterskyball cipőt. A súlyponttal is van egy játék, tehát hogy nem tudom, tapasztaltad, de hogyha így kín vagy a vízből, hogy akkor sokkal nehezebb irányít az egészet, mint hogyha lejjebb viszed a súlypontodat, és akkor úgy tolod magad lábbal. Tehát, hogy nagyon sok tényezős ez a történet. Milyen izmokat használsz minél mélyebben, és egész testből, karból húzd magad, mert hogy ugye nem csak a lábak játszanak szerepet a mozgásban. Meg kell találni azt az egyensúlyt, meg a megfelelő izmokat dolgoztatni, hogy hatékonyan tudjunk haladni. Amikor mozogsz, akkor a hullámok, az örvények azért el tudnak vinni. Igen. Volt olyan, hogy a labdát is elvitte játék közben, fölült éppen egy hullámra, vagy éppen megpatta egy hullámon. Ez mind a játékhoz hozzátartozik, hogy itt a nagy mozgásnál azért habzik a medence. Igen, sok tényező van, amit így nem feltétlenül tud kiszámítani először az ember, hanem menet közben kell felismerni a helyzeteket. A meccsek úgynevezett kvalifikációs szakasszal indulnak. Mindkét csapat egy-egy játékosa 6-szor dobhat a kapuban állva a másik kapuba. A meccs hossza pedig attól függ, hogy mennyit sikerül a 6-ból bedobniuk a kapu középső részébe. Úgyhogy se a vízfelszínt, se a kapufát nem érintheti a labda, mielőtt átmegy a gólvonalon. Ha 3 vagy annál kevesebb dobás sikerül, akkor 10 perces lesz a meccs, és a bajnokságban 1 pontot kap, aki megnyeri ezt a mérkőzést. Ezt basic mérkőzésnek hívjuk. Ha 4-et, 12 perces lesz a mérkőzés, és 3 pontot ér. Ez az extra nevezetű mérkőzés. Ha 5-öt sikerül bedobni, 15 perces a meccs, 6 pontért. Ez a szuper. Ha pedig legalább az egyik csapat bedobja mind a 6-ot, 20 percig tart a meccs, és 10 pontot kap a győztes. Ez az ultimate. Kapuból indul a játék, a két játékos igyekszik összejátszani, passzolgatni, minél jobb lövőhelyzetet kialakítani, és a végén minél több pontot szerezni. Igen, ebben a speciális elem az osztott kapu. Ugye ez ad erre lehetőséget. A gólok pontértéke attól függ, hogy melyik zónában lövöd, és hogy a kapu melyik részébe érkezik a lövés. 1 pontot ér, hogyha a mezőnyzónából a kapu széleibe érkezik a lövés. Ez az úgynevezett action ball. Igen. 2 pontot ér, hogyha szintén a mezőnyből, viszont a kapu közepébe sikerül betalálni. Ez a center. Így van. A túlsó védőzónából érkezik a lövés, és a kapu szélső részeibe sikerül betalálni. 2 pontot ér. Itt már ugye 8-10 métert kell átdobni, úgyhogy van több játékos is a pályán. Ez a sniper. Igen. És a legnehezebb, amikor a védőzónából sikerül betalálni a kapu közepébe. Ezt úgy hívjuk, hogy dead eye lövés, dead eye gól. Taktikailag fontos, hogy hány pontos gólt szerzel,
mert hogyha csak egy pontossal fejezed be, míg válaszként kapsz egy 4 pontost, akkor már is előnybe került a másik csapat. Igen, pont ez a fontos a játékban, hogy a taktikát igyekezz kihasználni, minél jobban felismerni a helyzeteket a játékban, és mindezt ugye tűző napon, melegben, félig víz, félig levegő közegben, intenzíven mozogva, megindulva, törekedni mentálisan is, toppon lenni, ott lenni. Ott van még, hogy ez egy no-kontakt játék, emiatt a gyorsaságra, ügyességre nagy hangsúly kerül, és emellett még a helyzetek felismerése, valamint ennek a kivitelezése is fontos. És a non-kontakt szabálytól izgalmas az, hogy akkor hogyan lehet labdát szerezni, ugye azon túl, hogy a paszt el lehet halászni, figyelve a másikra, hogy ne érj hozzá. Zónahódítással lehet még labdát szerezni, ennek is 2 módja van. Az egyik módja, hogyha mind a 2 védőzónát az egyik csapat birtokolja, akkor labdát szerezni. Amikor a védőcsapat mezőny játékosa is bemegy a támadó csapatnak üresen hagyott védőzónájába, akkor mind a 2 védőzóna az övék, és akkor megvan a labda. A másik mód erre, amikor a támadó mezőnyjátékos labdával egyedül van a mezőnyben, és a védekező csapat pedig mind a 2 játékos a mezőnyben tartózkodik. Aha, akkor 2 védő a mezőnyben, és 1 támadó a labdával, az egyenlő a labdaszerzéssel. Ettől olyan különleges, hogy nem a labdára kell mozogni, hanem előfordul, hogy pont, hogy a labdával ellentétes irányba, egyik zónát befoglalva. Ez sok mozgással jár. Igen, sok és folyamatos mozgással. A 2 támadó játékos összehangolt mozgására van szükség, mind a lövőhelyzetek létrehozásához, mind a labdaszerzéshez. És ugyanez igaz a védekezésre is. Úgyhogy nem éri meg igazából egy helyben állva játszani, sokkal hatékonyabb és játékosabb is, hogyha sokat mozgunk és folyamatosan. Gyerekként nagyon örültem volna egy ilyen játéknak, vízben labdával játszani. Nagyon szokták élvezni a gyerekek a játékot, ez a balatoni roadshow-on és az amatőrkupákon is kiderült. Tavaly a szövetség rendezett egy felnőtt gyerek amatőrkupát, ahol a szülő játszhatott a gyerekével, illetve a nagymama az unokájával, és a no-kontakt szabály miatt a nagyobb felnőttektől nem voltak veszélybe a gyerekek. Ebben a játékban a sérülés veszély tényleg minimalizálva van, szóval tényleg bárki játszhatja. Gyerekek, akiknek kiér a vízből a fejük, vagy a felnőttek, idősebbek, akár 50 év felett is. A Fontánus Alapítvány, aki a bajnokság létrejöttét is támogatja, ezen dolgozik, hogy legyen utánpótlásunk. Igen, ha jól tudom, akkor már csak némi támogatásra van szükség, hogy ugye szakembereket képezhessenek, illetve megfelelő körülményeket alakítsanak ki, mert jelenleg a medence, ahol játszunk, ugye felnőttek részére lett kialakítva, de már megvannak a tervek a kisebb gyerekek számára is játszható mérettel, amiben ugye alacsonyabb a vízmagasság és kisebb a kapu. Igen, és azért egy fedett medence is jó lenne, hogy az idény többi részébe is tudjunk készülni. Ami pedig a felső korhatárt illeti, arról egy beszédes adat, hogy a tavalyi MB2-es férfi bajnokságot 2 50-es játékos nyerte. Mutassuk be a felszerelést, aminek egyik legfontosabb eleme az a sapka, ami csapatszínű. Az enyém például bordó, nálad van egy fehér meg egy rózsaszín. Nem csak véd a nap ellen, hanem egyedi VSB specifikus jelzéseket is tartalmaz. Igen, a legfontosabb a szám. Minden játékosnak egyedi. Az enyém a 37-es. Az enyém a 92-es. A tiéden vannak más jelölések is. Igen, ez a tavalyi, illetve az idei sapkám. A bajnokságok során jegyzik a különböző típusú gólok számát, védéseket és más kategóriákat is. A kupák száma azt mutatja, hogy egy-egy ilyen kategóriában hányszor végzett az első helyen az adott játékos. Ez a másik jelölés pedig, hogy az első 3 helyen hányszor végzett valamely kategóriában a játékos. Ugye ez nekünk játékosoknak információ,
mert hogyha ránézel a másik sapkájára, akkor tudod, hogy a mögött mennyi befektetett munka volt, mennyi lendítés, lövés, gyakorlás. Igen, néztem én is az elején ezeket a jelzéseket, mikor ide kerültem. Nekem még nem sikerült egy kupát se szereznem, meg egy jelzést se, de láttam olyan játékost, akinek 32 kupája van. Rengeteg munka van mögötte. Erős a mezőny, erős a bajnokság, de talán jövőre a tiéden is lesz már.